Szia! Boldog Valentin napot! Most vettél nekem valamit? Persze, baby. Jaj, már alig várom, hogy megkapjam. De mikor jössz már? Itt kéne lenned. Mindjárt megyek. És most tényleg nem fog csalódni. Ezért meg fog utálni, tálni. Már nem tudok várni. Mit kéne csinálni? Valentin nap van, és még nem vettem a barátnőmnek semmi ajándékot. Ötleteket kaptam, hogy vegyek neki plusz maci csokit virágcsokról, de nem vettem, gondoltam lesz jobb. Ötletem mekkora hiba volt, most meg már bezárt minden volt. Már nincs idő várni, most már jó lesz bármi, de így este 10-kor már bezárt minden volt. Ezért ki fog vágni, mindjárt elkezdek hányni, felkeresek minden benzinkutat, Tesco-t. Már jó lesz, bármi, bár nem befog, zárni. A benzinkút jó lesz, remélem találok pár dolgot, ami megment. Snickers és sóskeksz. Nem vagyok túl büszke, de minden más már elkelt. Elmúlt éjfél, már biztos vár. Ráadásul már tényleg minden bezár. Adhatnám neki ezt a kóborkutyát. Már jó lesz bármi, itt meg kéne állni. Tudok egy éjjel-nappali rosszos, bár lehet, hogy szegény, egy gioszná Valentin napra jobb ajándékra számított. De már jó lesz, bármi, bár ez is befog, Tudom, hogy nincs ötleted, de ez már a legalja. Most komolyan egy gyrosz Valentin napra, ráadásul ki fog hűlni, a sóskekszet meg utálja. Gondolkozz kicsit előre, és nem leszel ideges utána. Ugyanez volt karácsonykor, és szegény lány mit kapott? Egy vontató kötelet és 5 liter ablakmosott. Talán figyelj rá jobban, hogy megtud mindnek körül. Nem kell nagy dolog, az neked úgysem sikerül. Mondjuk én már 2 hónapja megvettem az összes ajándékomat, kapni fog gyémántgyűrűt, párizsi utat, és egy aranyos ponilovat érzem. Én is, hogy idén egy kicsit gyenge lett ez a Valentin nap, de sajnos nekem is erős, és borolnom kellett a válság miatt. Ne alázz, kérlek! Boldog Valentin napot! Bocsáss meg, kérlek!